Azt, hogy mit akarok tanulni, azt nem tudtam kiskoromban. Mindig tudtam, hogy én valamit akarok. Azt mindig éreztem, hogy nem lehet, hogy ennyi, hogy én felkelek minden reggel, elmegyek dolgozni, és hogy én minden nap monoton munkát végezzek. Valahogy éreztem magamban, hogy nem is az, hogy ennél több vagyok, mert ez elég nagy képű, de hogy ilyen valamit muszáj adnom ennek a világnak, hogy itt vagyok, ha-hó, vegyetek észre, és majd én megyek, csinálok mindent, gyerekekkel akarok foglalkozni. Akkor is éreztem, de az, hogy konkrétan színész akarok lenni, arra később jöttem rá. Hát egyébként a Független Színházzal jött, nem tudom hány éve, szerintem több mint 10 kb. Volt egy cigány újságban egy hirdetés, és nem volt a kártyámon pénz, de tudod, akkor a 30-asról így lehetett nagyon sok visszahívót küldeni, és küldtem vagy 1000, de tényleg, amíg vissza nem hívtak, és akkor visszahívták, hogy mit akar? Megmondtam, hogy szeretnék színész lenni, és akkor mondták, hogy de hol lakik? Hát mondom, vidéken, mert tudtam, hogy ez Pesten van. Jó, akkor gyere fel, és akkor megnézünk, de nem szoktunk vidékieket befogadni, így mondták, mert ugye ez a pestieknek van. És akkor felmentem a Karaván stúdióba, felvételiztem, és azt mondták, hogy járhatok oda, és akkor a Rodrigóék kaptak ki akkor a Tolfosztás című darabba. És onnantól kezdve beleragadtam, mint légy a légy papírba. Amit hoztam monodráma, az hétköznapi roma hősökről szól, roma egyetemisták és kollégisták sztoriaiból van összerakva a történet. Ezek a történetek valós események alapján íródtak, ezek diákok saját sztoriai. Nekem ugyanezeket mondták el gyerekkoromban, hogy neked kétszer ugyanannyit kell tanulnod, kétszer olyan okosnak, szépnek kell lenned, és azért ezek szíven ütik az embert. Ezekben a sztorikban egyáltalán nem áldozatok a roma szereplők, és erre nagyon szerettünk volna nagy hangsúlyt fektetni, hogy ez a darab nem erről szól. Ez egy pozitív narratíva, hogy romák is nem kell mindig nyavajogni, szóval nem minden darab arról szól, hogy a romák nyavajognak. Ez a darab nem erről szól. Ez a darab arról szól, hogy igenis lehet, hogy ez a lány azt választotta, hogy ő szül, és otthon neveli a gyerekeket, de jól neveli azokat a gyerekeket, szóval az nem áldozat, vagy az nem egy teher. A másik meg azt választja, hogy feljön Pestre, vidékről, és tovább tanul. És lehet, hogy kicsit rosszul érzi magát eleinte, meg nem érzi magát jól abban a közegben, de akkor is pozitív a kimenetele, mert megy előre, és megteszi azt, amit kell a saját életében, mert ez a legfontosabb, hogy mindenki a saját életében hozzon jó döntést, és a saját életében akarjon tovább lépni. Édesanyám a legédesebb roma nő a világon. Ők Szászhalombattán élnek, édesapám sajnos meghalt. Egyébként vegyes házasság volt, szóval édesapám az nem roma. Támogatnak és szeretnek, és örülnek neki, hogy így állok hozzá az élethez. Szóval a roma identitást nagyon sokszor megkérdezik tőlem, és az teljesen más, amikor egy roma kérdezi meg, mert nem, nehéz ezt elmagyarázni. Szóval, hogy nyilván szeretem azt, aki vagyok, szeretem az édesanyámat, viszont nem tudom, hogy milyen lenne, ha nem lennék roma, mert soha nem próbáltam ki, nem bújtam még bele más bőrébe. De nekem ez nagyon fontos, mert ez én vagyok, ez én vagyok, ez az anyám, ez a cigány anyám, a cigány családom. Szóval, ha valaki szegény, vagy rossz a családi háttere, vagy nagyon rossz a családja, és rossz otthon lenni, az nem azt jelenti, hogy neki el van vágva az egész élete, mert ebből mind tanul az ember, és ettől lesz erős az ember. Mindig van tovább, és mindig ki lehet mindenhonnan szakadni, olyan nincs, hogy nem.